Kegyelem nektek és békesség Istentől, a mi atyánktól, és az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Szeretettel köszöntök mindenkit advent második hetének Zsoltárával. Íme eljön az Úr a népek üdvözítésére, és hallatja dicsőséges hangját szívetek örömére. Urunk néped pásztora, hallgass meg, jöjj el, és üdvözítsd népedet. Kelts minket életre, és hirdetjük nevedet. Világoltasd orcádat, hogy üdvözüljünk. Hallgassuk meg mai ószövetségi igénket Jóel próféta könyvének második fejezetéből, az első verset. Jön az Úr napja, bizony közel van már. És újszövetségi igénket Péter második levelének harmadik fejezetéből, a 13. verset. De az ő ígérete szerint új eget és új földet várunk, amelyben igazság lakik. A napi igénkhez fűzött üzenete egyházunk gondozásában frissen megjelent napi ige lelki útravaló az év minden napjára című áhítatos könyvből olvasom, ma Szabó Szilárd gondolatait hallhatjuk. Egy csodálatosan teremtett világban élhetünk, ámulattal tölt el alkotásod gazdagsága és sokszínűsége. Ránk emberekre bíztat, hogy uralkodjunk a teremtettségen. Bűnbánattal valljuk meg, nagyon sokszor nem csak használjuk, hanem kihasználjuk a teremtett világ kincseit. Tönkretesszük ajándékaidat, emberi mohóságunk és önzésünk csak a ma hasznát keresi, a jövő távlataival nem törődik. Azt képzeljük, hogy jog és igazság uralkodik közöttünk, de valójában kihasználjuk a természetet és egymást is. A te igazságot sokszor lenézett és elfelejtett igazság, amellyel nem törődünk, mert életünk fontosnak vélt dolgaival vagyunk elfoglalva. Adventi utunkon téged keresünk, igyekszünk keresztelő János tanítása szerint egyengetni hozzánk vezető ösvényeidet, taníts bennünket alázatra és szerénységre, hogy beérjük annyi valamennyi elég. Segíts, hogy eljöveteledig védeni és óvni tudjuk a teremtett világot. Támogass és vezess bennünket, hogy a te igazságodat keressük minden nap, és ígéd útmutatása szerint éljünk. Megújításodra várunk. Arra, hogy ígéreted szerint újra megjelenj ebben a világban dicsőséggel és hatalommal. Várjuk, hogy újjáteremts mindent égen és földön. Várjuk, hogy részesei lehessünk megújult világodnak, amelynek szavad szerint örökösei vagyunk. Urunk, ajándékozz meg bennünket a várakozás örömével, taníts bennünket türelemmel és felkészülten várakozni. Sokszor elcsüggedünk, sokszor vagyunk türelmetlenek, sokszor siettetnénk azt, aminek még nem jött el az ideje. Új eget és új földet várunk, amelyet te készítesz, amelyből hiányzik minden bűn és gonoszság. Vágyódunk örök hazánkba, arra, hogy a te jelenlétedben lehessünk, együtt szeretteinkkel, téged áldva és dicsőítve. Amen.